Eljött egy olyan pillanat a műsorban, amikor Nikolásszal ketten álltunk egymás mellett, és nem tudtuk szavakba foglalni azt, hogy mit érzünk. Azt a sok hálát és köszönetet, amit szerettünk nektek elmondani. Nagyon nehéz pillanatok voltak ezek, mert két barátnak kellett tulajdonképpen egymás ellen küzdenie. És volt egy dal, ami szerencsére megoldotta helyettünk, hogy ne váljon küzdelemmé ennek a versenynek a vége. És ezzel a dallal igyekeztünk nektek elmondani, hogy ha létezik az X-faktor, ha létezik az a bizonyos X, akkor az nem bennünk van, hanem bennetek, akik ezt lehetővé tették nekünk. Köszönjük! Köszönjük! Ezzel a dallal kívánunk nektek nagyon boldog karácsonyt! Hangokba zárva. Végig kísért egy hang, egy név, ki voltam még el.